A Magyarországhoz szánom ezt a himnuszt, amit ez az ember komponál. Látjuk a magyarországi parlamentet, Budapest parlamentjét látunk, rózsaablakot, illetve látunk egy orgona részletet. Valahogy a vallás, itt megint egy olyan fricska van ebben, hogy a vallás hogyan férkőzik meg a napjainkban, hogyan férkőzik meg a mai nap emberébe is. Amikor elkezdünk zenét hallgatni, elkezdünk komponálni, egy alkotási folyamatot látunk, amik közben ilyen jelképrendszerek vannak. Hiába itt a kopta, de ez egy emelkedett érzés, ez abszolút egy ilyen gyógyító hatású érzetekre val, hogy de valami nincs rendben az országban, és én kiválasztok egy olyan megoldást, ami gyógyító erővel hathat az országra. Egy alkotó feladata, hiszek benne, hogy ez is, tehát gyógyítsa az embereket. Üdvözlöm Önöket, Szabó Ildikó vagyok, a Vezér János Főiskola lelkésze. Ahol most állunk, az a főiskola kápolnája. A Krisztus Szege kápolna, roma kápolna. 4. alkalommal kerül megrendezésre a Szakrális Művészetek Hete, de a főiskola első alkalommal nevezett be, úgyhogy egy kiállítást tartunk, és egy hét múlva majd egy koncertet szervezünk. Egyrészt a kápolna eredeti rendeltetésének, nevének és eredeti rendeltetésének, másrészt a főiskola szellemiségének megegyezően a roma festőművészek kiállítását szerveztük meg. Éppen most folynak az előkészületi munkálatok, amikor megpróbáljuk a képeket a megfelelő helyre, vagy a leginkább nekik megfelelő helyre rakni. A kiállításunknak holnap lesz a megnyitója, reggel 10-kor, és szeretettel és tisztelettel várunk mindenkit. Ekkor kezdtem először igazából olajpasztellel dolgozni, ez egy új korszakomat mutatja, bátor, rajzos, mégis festményszerű. Ez nagyon szeretem ezt a képet. Ez pedig még bátor. Közelről talán nagyon nem is mindenki tudja kivenni, hogy mit ábrázol. Ezek almák gurulnak ki a kosárból egy asztalon. Ez egy nagyon bátor, nem is ecsetkezelés, mert spaklival csináltam, pár perc alatt. És ez a lendületesség, ez a bátorság érződik rajta. Magyar Tibi, Balogh Tibi, Hányi Zoltán, Káli Horváth Kálmán és jó magam kiállítunk az evangélikus egyház keretében egy ilyen kis pincehelység, itt akár borozhatunk, fiatalok, és akár 50-60 évesek is, nyugdíjasok is jöhetnek, találkozzanak velünk, jöjjenek el, és nézzék meg a fények és a képek a romák világából. Ennyi, hogy például ez a kép az annyit akarok fűzni, hogy éppen csónakázok rajta, és az egyik barátom az Mármint, hogy te csónakázol. Én csónakázok rajta, azon. Vári Zsolt úrral kim voltam a Városligetben, és mondta nekem, hogy gyere Kicsó, és megyünk festeni. És Zsolti csinálta a munkáját, én is csináltam a munkámat, és akkor beszéltünk róla, hogy mit vessek. Hát mondja Zsolti, amit látok. És nekem most ez maradt meg benne. Ez volt az, ami így elsőről. Aha, de nekem ez például tetszik nekem.